Szép estét mindenkinek! És beleléptünk a fényben való újjászületésre való felkészülés 4. hetébe. 4 hét alatt önmagunkba néztünk, társainkba, meglátva önmagunkat. Megnéztük, hogy hogyan viszonyulunk önmagunkhoz és a világhoz. Különböző negatív, tudati mintáinkat elengedve beleléptünk egy magasabb rezgésű tudatosságba, egy magasabb minőségbe, hogy méltóvá váljunk a fény megjelenésére bennünk, a lelkeinkben, a szíveinkben, a fény befogadására és a fényben való újjászületésre. Ezen a héten azt súgta a Jóisten nekem, hogy a bőségről beszéljek. A bőségről, mint tudatos teremtésről, mint tudatos döntésről. Hogy miért pont az újjászületés, a fényben való újjászületés idején beszélek a bőségről, kérdezhetitek jogosan. De azért, mert a bőség az életünkben az nem pénzt jelent. Nem csak anyagi javakat jelent a bőség, hanem annál sokkal-sokkal többet. A bőség egy életérzés, egy energia, amely áthatja az élet minden területét. A pénz az egy papír, amiből annyi lesz az életünkben, amennyire el tudjuk fogadni a bőséget, mint valóságot. A bőség ugyanúgy, mint az öröm és a hála, nem megvalósítandó, nehéz feladat, nem valami elérhetetlen cél vagy küzdelmes dolog az életünkben, hanem egy belső elhatározás, egy belső döntés kérdése. A bőség tehát egy testi, lelki, szellemi szinten meghozott döntés. A bőség teremtése akkor tud elkezdődni az életünkben, hogyha meglátjuk, meg is felismerjük, hogy az élet folyamatosan támogat minket, és minden, amire szükségünk van, már most is jelen van az életünkben. Minden, amire eddig azt éreztük, hogy szükségünk lenne. Annyi van, amennyit teremtettünk. Tehát erre volt szükségünk. Ez jelentette számunkra egy bizonyos tudatosságban a teljességet, a bőséget. De az is lehet, hogy nem is voltunk egészen tudatosak arra, vagy nem is voltunk méltóak arra, nem éreztük magunkat méltónak arra, amire vágytunk. Vagy egyáltalán az is lehet, hogy nem ismerünk vágyni. Miért? Mert korlátoznak a hiedelmeink. És mindjárt beszélek, hogy mik ezek a hiedelmek, amik korlátoznak minket, hogy bőségben élhessünk. Ha meg szeretnénk változtatni a fizikai valóságunkat, akkor változtatnunk kell a gondolatainkon. Változtatnunk kell azon, hogy hogyan gondolkodunk, és változtatnunk kell a hozzáállásunkon. Tudnunk kell, hogy mindig legalább 2 dolog közül választhatunk. Mindig van minden helyzetben választási lehetőségünk. Választhatjuk a bőséget, de választhatjuk annak ellentétét, a szűkösséget, a szegénységet, a nehézséget, az áldozati tudatosságot, a jaj szegény ént. Gyógyításaim során nagyon sokszor hallom, hogy jaj, hát ez nem olyan egyszerű. Neked könnyű persze, mert te már tudod, de nekem az olyan nehéz. Jaj, azért én annyit kellene magamon dolgoznom, hogy nekem erre nincs időm, mert annyi a dolgom, annyi más elfoglaltságom van, meg nem is tudom egyáltalán, hogy kell.
ha ezek a te szavaid is, akkor tudd, hogy ezek az ego szavai. És ezekre mondta Jézus, hogy legyen a te hited szerint. Arra kérlek, hogy mondd ki ezen a héten többször magadban, vagy éppen hangosan, hogy a szegénység, szűkösség, nehézség helyett a bőséget választom minden szintemen. És amikor kimondtad, hogy a bőséget választod, onnantól kezdve nem figyelhetsz a hiányra többet, hanem csak arra, amit szeretnél megteremteni. Ha eszedbe is jut az, ami hiányzik, önmagadban, a körülötted lévő világban, a kapcsolataidban, bárhol, bármilyen hiányt élsz meg, rögtön tereld át a gondolataidat arra, amit meg szeretnél teremteni, és kezdj el hálát adni érte. Higgyél, bízzál magadban, mert a Teremtő Isten úgy engedett le a földre, hogy bízod benned, hogy képes leszel boldog lenni. Hogy képes leszel az ő ajándékát, mint a teremtés lehetőségét az életedben működtetni. Hogyha nem megy, akkor ha nem megy az, hogy hálát adjál, ha nem megy az, hogy örüljél már annak, ami van most az életedben, akkor arra kérlek, ahogy a múlt előadásomban mondtam, menj ki a természetbe. Menj ki és nézd meg a Teremtő által megteremtett bőségeket a fizikai világban, a külső világban. Mert hogyha nincs meg az életedben még a bőség, amire vágysz, ha még küzdened kell valamiért, az azért van, mert valamikor ezt választottad. Egy bizonyos tudatosságban, hogy a hiányon vagy a nélkülözésen keresztül tapasztalsz. De lehet az is, hogy áthoztad vérvonalon az őseitől átörökölted a hajlamot, a génjeidben, és megteremtetted azt az energiamezőt magadnál, amelyben ez a hajlam valósággá tudott válni számodra. Tudatosítsd ezen a héten az örökölt félelmeket, a negatív hitrendszereket, azt a hiányalapú gondolkodásmódot, amivel gátolod magadban a bőség megteremtését. Ne azért, hogy legyen, akit hibáztassál, és akkor elkönyvelt, hogy igen, én ezért nem tudom megteremteni, mert valaki hibás. Nem. Hanem tudatosítsd magadban, hogy ez a tudatalatidban lévő téves programok ezek, és korlátozó hiedelmek mélyen gyökereznek, és gyakran nem is vagyunk tudatában annak, hogy mennyire akadályoznak az életünk megteremtésében, a boldogságunk élésében, és hogyha tudatosítottad magadban végre, akkor hozz egy új döntést, és mondd ki, hogy innentől kezdve a bőséget választom a hiány helyett, és kezdj el fókuszálni, kezdj el hálát adni. Összegyűjtöttem néhány téves hiedelmet, ami a fizikai hiánnyal, a lelki és a szellemi hiánnyal kapcsolatos. És meg szeretném osztani veletek ezeket a hiedelmeket. És meglátod, felismered, hogy te is működtetsz egy párat a te életedben. Az első ilyen a pénz piszkos, vagy a pénz a gonoszság forrása. Ez a hiedelem azt sugallja, hogy a pénz birtoklása erkölcstelen vagy negatív. Ezért a tudatalatti blokkolja a bőség áramlását. Arra kérlek, hogyha te is gondoltad már így, akkor tedd fel magadnak azt a kérdést, hogy hogyan tud a pénz jó dolgokat teremteni az életemben. Hogy tudok én a pénzzel olyat teremteni az életemben, amitől boldog lehetek? És másoknak is hogyan tudok segíteni általa? A következő ilyen hiedelem, hogy a pénzért keményen meg kell dolgozni. Nem csak úgy áramlik. Ez a hiedelem valamikor a küszködés, a szegénység tudatosságban született. És hangsúlyozta és elhitette velünk,
hogy az áramlás az nem egy könnyed természetes dolog, hanem meg kell érte küszködni. De van erre ellenpélda is. Mi lenne, hogyha azokra az emberekre terelnéd a figyelmedet, és azokra gondolnál, akik könnyedén teremtik a bőséget, mert van ilyen is bőven, akiknek éppen a hobbijuk a munkájuk, és rájuk nézve rá tudnál jönni, hogy igenis a munka lehet örömteli, nem csak küzdelmes, és ezáltal elkezdenél merni, hinni, és méltóvá válni a bőségre. A következő ilyen hiedelem, hogy a pénz nem boldogít. Bár igaz, hogyha a fiókban tartod, a pénz önmagában nem hoz boldogságot, de segít megteremteni a függetlenséget, a szabadságot, a lehetőséget a tanulásra, az élményekre, a fejlődésre. Formáld át kérlek magadban, hogy a pénz egy eszköz a boldog és tartalmas életemhez. És kezd el ezt hinni, kezd el ezeket a mondatokat valóságoddá formálni. És döntsd el, hogy beállsz a bőség áramlásába, ami a Teremtő Isten kegyelméből folyamatosan áramlik, és fogad be végre a bőséget. Egy következő ilyen hiedelem, hogy a gazdag emberek önzőek meg kapzsik. Igen, valószínű, hogy ez a hiedelem, ez irigységben született, és távol tart minket a bőségtől, hiszen nem akarunk önző, kapzsi, rossz emberekké válni. De mi lenne, hogyha úgy gondolkodnánk, hogy a bőség teremtése lehetőséget ad arra, hogy boldog legyek, hogy fejlődhessek, sőt, még másokat is támogassak. Lelki szinten milyen hiedelmeink, tévhiteink vannak a bőséggel kapcsolatban? Nem érdemlem meg én a bőséget. Tudod, az álszerénység. Miből fakad? Önbizalomhiányból, önértékelési problémákból, és azt sugallja, hogy mások többek, mint én, többet érdemelnek, mint én. Programozd újra magad, és mondd ki magadnak a héten, hogy mindenki megérdemli a bőséget, és jut bőven mindenkinek, testileg, fizikailag és lelkileg egyaránt. Aztán a következő, ami nem csak egy hiedelem, hanem egy negatív, okosan megtervezett program, hogy add oda mindenedet a szegényeknek, mert akkor tiéd lesz Isten országa. Ez egy kemény félelmet keltő program, hogy nem jutok a mennyországba akkor, hogyha gazdag vagyok, ha bőségben élek. Kérlek, láss át ezen az emberek által szándékosan feltett kitaláción. Jézus soha nem mondott ilyet. Jézus azt mondta, és most is azt üzeni, hogy merj boldog lenni, és válj méltóvá mindenre, amire vágysz, betartva természetesen a kozmikus törvényeket. Vannak ugye blokkok, amik szellemi szinten is hatnak ránk. Például, hogy az önmagát keresőknek, az ezotérikus úton, a spirituális úton járóknak nem lehet fontos a pénz. Nem kérhetnek pénzt a szolgáltatásukért, mert a képességük Istentől való. Kérdezem én, van olyan képesség, ami nem Istentől való? Tudnánk mi működni Isten nélkül, bármilyen téren? Legyünk bármi itt a Földön? Miért van joga mindenkinek a bőséghez, csak annak az embernek nem, aki meg akarja ismerni önmagát, és önmagán keresztül a világot és Istent? Ez a hiedelem a szellemi értékeket és az anyagi világokat szembeállítja egymással. Holott a kettő, a három, a test, lélek, szellem teljesen egységben kell legyen, harmóniában kell legyen. Minden szinten boldogak kell legyünk ahhoz, hogy működni tudjunk, és Istenhez méltó életet tudjunk élni a Földön. Inkább gondolkodj úgy, hogy a bőség a teremtő ajándéka, amely segít beteljesíteni a küldetésemet, a feladatomat elvégezni, és a másik embernek is végezni a feladatát.
Egy másik hiedelem, a bőséget ki kell érdemelni, ez nem csak úgy könnyen jön. Az nem egy ajándék. Cserélt ki például erre, hogy a bőség a természetes létállapotom, nem egy kiváltság. Arra szeretnélek kérni, hogy a héten írd le magadnak, hogy te milyen mondatokat hallottál gyermekkorodban, vagy akár most is a pénzről és a bőségről, az áramlásról, és nézd meg, hogy ma is igazak ezek az életedben. És hogyha vannak ilyenek, írjál helyettük pozitívakat, amiket elmondtam, vagy találj ki magadnak olyat, amit szeretnél, hogy a bőség természetes része az életednek. Nyitott vagyok az életem minden ajándékára. Méltó vagyok az isteni minőségekre, amik áramolnak az életemben. Képes vagyok befogadni, mert értékes vagyok. Értékelem magam, és értékelem a bőséget. Ha nekem van, tudok adni másoknak is. Tehát a bőség megteremtése nem egy nehéz feladat, hanem szívünk és tudatunk megnyitása az élet lehetőségei előtt. Az univerzum bősége határtalan, mindenki számára elérhető. De annyit tudunk befogadni, amennyire méltóvá válunk. És hogyha készek vagyunk elengedni a korlátozó hiedelmeinket, és felismerni, hogy már most mennyire gazdagok vagyunk, akkor fogjuk tudni áramoltatni ezeket az energiákat az életünkben. Mik is a gazdagságaink most? Hol érzem én az életem milyen aspektusában, fizikai síkomon, lelki síkomon, a szellemi valóságaimban, hogy áramlik a bőség. Arra kérlek, hogy a héten minden nap legalább 10 dolgot írj le, amitől bőségesnek érzed az életedet. Mik az igazi értékek az életedben? Válaszold meg ezeket a kérdéseket, és nézd meg, hogyha erre tereled a figyelmedet, ezekre az energiákra fókuszálsz, és hálát tudsz adni, a bőség megjelenik a fizikai valóságodban. Tehát a bőségtől nem akkor fogsz boldog lenni, ha már kint megvan, hanem a bőség megjelenik bent, mint állapot, mint érzés, amiért hálás tudsz lenni, és megjelenik a külső valóságodban. Kivétel nélkül mindannyiunknak. Igyekezzünk hát megélni a lelki bőséget a kapcsolatainkban, megélni a szeretetet, megélni az adás és befogadás csodáját, amikor áramoltatni tudjuk a szeretetet, de a jóságot, a figyelmet, az együttérzést. A bőség nem csak az, amit kapunk, hanem az is, amit adni tudunk másoknak. Akkor tudunk adni, ha van amiből. És ha adunk, azt jelenti, hogy bőségben vagyunk. De adni nem csak tárgyakat lehet, hanem figyelmet, időt, szeretetet. És most gyakorolhatjuk, igen, itt van a karácsony ideje. És a sok hasznavehetetlen dolog helyett ajándékozzunk figyelmet, türelmet, ajándékozzunk szeretetet, együttlétet, együtt eltöltött minőségi időt. Próbáljunk meg a szellemi bőség állapotában kapcsolódni a belső erőnkhöz, kapcsolódni az univerzum támogató energiájához. Lépjünk bele ebbe a bőségbe, amit szellemi szinten a Jóisten által minden nap kapunk, áramoltat nekünk. Hatalmas nagy bőség, hogyha tudjuk a teremtő képességeinket használni, hogyha szabadon teremthetjük az életünket, ha szabadon vágyhatunk és méltóvá válhatunk arra, amit szeretnénk. És mekkora hatalmas nagy szellemi bőség a hit bősége, a hit szabadsága. Mennyire alapenergia ez. Ha hitem erős,
végtelen lehetőségek nyílnak meg előttem. És tudnod kell, hogy a hitnek semmi köze nincs a valláshoz. Nem akkor erős a hited, hogyha egy héten egyszer, 11-től 12-ig ott voltál a templomban. Az nagyon jó, ha egy közösséghez tartozol. Hited akkor erős, hogyha minden nap, minden percben hiszel önmagadban és a benned lévő Istenben. És Isten nem a külvilágban van, a külső világban, hanem bent a szívedben. És a bőség nem a külső körülményeiden múlik, hanem azon, hogy hogyan tudtad Istent megtalálni magadban. A világ nem olyan, amilyennek látszik, hanem olyan, amilyennek te látni tudod. És lassan megszületik a fény a sötétségben. Ha kellőképpen felemeltük rezgésünket, a boldogság, a hála, az öröm, a bőség állapotában rezgünk, akkor meg tudnak születni bennünk a tiszta gondolatok, tiszta érzések, a tiszta isteni valóságok. Válasszátok hát minden nap azt, hogy magasan rezegtek. Nagyon mély a sötétség a kinti világban. És nagyon nagy provokációnak vagyunk kitéve, de hatalmas égi kapuk nyíltak. Óriási szellemi lehetőségek vannak. Dimenziók összekapcsolódtak. Az égi kapuk megnyíltak, és az égi világ összekapcsolódott a Földdel. Hát használjuk ki maximum a lehetőségeket, hogy tényleg kapcsolatba tudjunk kerülni a magasabb világokkal. Igyekezzünk elkerülni a kísértéseket, mint az idő hiánya. Itt fogunk küszködni ezen a héten a legtöbbet az idő hiányával, és a képtelenség érzetével, hogy képtelen vagyok erre vagy arra, nincs időm erre vagy arra. Tudd, hogy ezek önmagad ellen hozott döntések, ezek kifogások, és ezek mind az egótól jönnek, az ego kifogásai. Hordjatok ezen a héten magatokkal kristályokat, mint a hegyi kristály, gyönyörű, vagy az aurakvarcokat, angyalaurakvarc, vagy az aqua aurakvarc, vagy a lemuriai kvarc, vagy éppen a gyönyörűséges andarát. És a kristályokkal kapcsolódva, kapcsolódjatok a kristály tiszta, a krisztusi tudatossághoz, a krisztusi energiákhoz, megteremtve magatokban az együttérzés energiáját. Az együttérzést mindenkivel, hogy meg tudjátok látni magatokban a fényt, a belső értékeket, a lelket, meg tudjátok látni magatokat a körülöttetek lévőkben, és meg tudjátok látni magatokban és mindenkiben Istent. Segítsetek ezen a héten, ahol szükség van rá. Fogadjatok el mindenkit olyannak, amilyen. És magatokat is. Békéljetek meg magatokkal, és a világgal is. Nők, szeretném felhívni a figyelmeteket arra, hogy figyeljetek a mély tereitekre, a mélyünkben lévő, a méhetekben lévő lótuszra, mert meg kell tisztuljanak a mély tereink. Ez a mély titokzatos világ bennünk, amely fényt fog szülni a világba. Készülnünk kell a fény megszülésére. Szerelmeskednünk kell a férfival, kapcsolódni. Testben, lélekben, mert az égi világban is az istenek szerelmeskedtek. A magok találkoztak. A fény megfogantatott már, és meg fog születni. Megszületik az égi világban, újra és újra elhozza az üdvösséget, hogy itt a földön is megszülethessen újra a megtisztult női, mély terekben, a szent grájainkban. És megszületik Földanya Istennő méhében is. December 21-én, a téli napfordulón. Ez minden évben az a nap, amikor a leghosszabb az éjszaka,
A legnagyobb a sötétség a körülöttünk lévő világban, a külső világban, de legnagyobb a fényesség a belső világunkban. Az ember ekkor tudja véghez vinni a legnagyobb belső munkát, hogy újjászülethessen a fényben. Az ősmagyarok hite szerint Isten ezen a napon teremtette a világot először, és azóta is teremti folyamatosan. Teremtsük hát újra a mi saját világunkat. Mindenki a saját világát. Ne a világot akarjuk megváltani. Mert hogyha a saját világainkat újjáteremtve, a világaink összekapcsolódnak, higgyétek el, hogy jobbá és szebbé válik a körülöttünk lévő világ. A földi világban ebben az időben olyan sokan ünneplik a fény születését, a Krisztus születését, de ünnepel velünk a kozmikus világ. Tehát égen és földön örömünnep, a teremtés, a születés, az újjászületés, a fény ünnepe, a szeretet, a szerelem ünnepe. Ünnepeljünk hát méltósággal. Müller Péter szavaival zárom ezt a 4 hetet, és Müller Péternek a csodálatos örömkönyvéből idézek nektek. Boldognak senki sem születik. Azt meg kell teremteni. Erre senki sem tanított meg minket. Tanulni kell a szeretetet, tanulni kell a boldogságot, tanulni kell a harmóniát, az örömöt, a lelkesedést. Tudod, hogy hívják ezt? Önmegvalósítás. Nagy meló ez valóban, de az embernek a boldogságot nem keresni kell, hanem megvalósítani. És a szeretetre sem sóvárogni kell, nem akarni foggal, körömmel, hanem ki kell hoznod magadból. Nem kívülről jön, hanem benned válik valóra. Ha azzá teszed magad, amivé szeretnél válni, szerető emberré. A szeretetre nem várni kell, hanem alkalmasnak kell lenni rá. Alkalmasnak az odaadásra és a befogadásra. Mindkettőre. Csak az egyik nem elég. Tanítsd meg hát magadat szeretni. Próbáld meg a lényedet ebben a sötét világban szabaddá, fényessé és sugárzóvá tenni. Magától nem lesz az senkié. Azzá leszel, akivé teszed magad. Köszönöm, hogy meghallgattatok. Köszönöm, hogy velem voltatok, együtt voltunk ezekben a felrezgett terekben, ebben a 4 hétben. Kívánom, hogy tanuljatok meg szeretni. Tanuljátok meg először szeretni magatokat, és azután a világot. Váljatok szabaddá. Kívánom, hogy merjetek boldogok lenni, bőségben élni, fizikai valóságotokban, lelketekben, kapcsolataitokban és szellemi világaitokban egyaránt. Az élet csodáját kívánom nektek. Boldog, békés ünnepeket, legyetek minél többet együtt a családaitokkal, barátaitokkal, méltóképpen ünnepeljétek a fényt és a szeretetet. Isten